Sziasztok! Ezt a kártyatrükköt Bobitól XD trükkjei közt találtam. Ez nem kell más, mint egy csomag kártya. Nézzünk, húz egy lapot. Mondjuk itt ezt. Pik 7-es. Fogom. Itt így a doboz. Ide így rárakom. És a néző valahol. Megint megállít, húz egy lapot, egy pik 3-as. Itt a pik 3-as. Így kicsit összekeverem. Fogom így a 7-est. Béteszem. Paklin így. Azt így hosszan húzom. Pik 3-as és a pik 7-es. Természetesen egy lap még mindig itt van. Ez a pref ász. Köszönjük, hogy megnéztétek, a linköt itt megtaláljátok. Kommenteljétek, akinek viszont nem tetszik, azt kérem, ne kommentelje. Sziasztok!